Szevasztok! Oktatási célú filmsorozatunk első részében a nemrégiben megjelent Windows 8-as rendszerről lesz szó. Első filmünkben a telepítést mutatjuk be. A rendszer telepítéséhez úgy indítsuk el a gépet, hogy DVD-ről induljon. Hamarosan megjelenik a kezdőképernyő, ami után arról kell döntenünk, hogy milyen legyen a telepítés nyelvezete, az időformátum és a billentyűzetbevitel nyelvezete. A telepítés nyelvezete befolyásolja majd, hogy melyik alkalmazásboltot érjük el. Jelenleg a magyar alkalmazásboltban meglehetősen kevés program található, ezért érdemes angol nyelvet választani, amit később felülírhatunk. A következő képernyőn kezdhetjük meg az üzembehelyezést. Az üzembehelyezés első lépéseként fogadjuk el a licenszet, majd eldönthetjük, hogy upgrade-elni szeretnénk, vagy egy teljesen új Windows telepíteni, mi most ez utóbbit választjuk. A telepítés első lépéseként lehetőség van arra, hogy a Winchestert megparticionáljuk, megformázzuk, ha már van rajta valami. A rendszer teljesen particionálatlan, formázatlan Winchesterre is képes települni, mi most ezt a lehetőséget fogjuk választani. Ez esetben a Winchesterről minden korábbi adat törlődik. A telepítés során a rendszer létrehoz egy partíciót a saját részére, valamint egy 350 MB-os betűjel nélküli partíciót is a rendszerfájlok részére. Ezt a partíciót hagyományos esetben nem fogjuk látni. A telepítés teljes folyamata 15-20 perc a gép teljesítményétől függően. Az első szakasz után a gép újraindul. Ennél az újraindulásnál bent hagyhatjuk a DVD-t, a telepítő DVD-t a gépbe, de ne erről indítsuk a rendszert. Az újraindítás után a operációs rendszer telepítője megpróbálja felismerni a hardware eszközöket, ami többé-kevésbé sikerül is neki. Egy újabb újraindítás után, ahol ismét ne a DVD-ről indítsuk a rendszert, hagyjuk betöltődni a már félig települt rendszert a Winchesterről. Elkezdődik a telepítés utolsó szakasza, amelyben először egy kis testreszabásra van lehetőség, ez a rendszer metró felületének színvilágát fogja befolyásolni. Ezek természetesen később is beállíthatóak, itt adhatunk nevet a gépünknek. Ezen a képernyőn még megváltoztathatjuk a billentyűzet kiosztást, valamint egyéb kényelmi szolgáltatásokat is találhatunk a bal alsó sarokban.
A következőkben azt dönthetjük el, hogy egyéni beállításokkal szeretnénk folytatni a telepítést, vagy a rendszer által javasolt egylépéses beállításban. Mi azt javasoljuk, hogy egyéni beállításokat válasszunk, ahol le tudjuk tiltani azokat a funkciókat, amelyekre nincs szükségünk, vagy nem biztos benne a felhasználó szüksége van rá. Itt például az automatikus frissítések letiltása. Annak meghatározása, hogy hogyan kezelje a rendszer a problémákat, keressen a problémákra megoldást az interneten, a telepített Metro alkalmazások hozzáférhetnek-e a felhasználó nevéhez, képéhez és a helyszínhez, ahol a telepítés történik. A belépés kétféleképpen lehetséges. Az egyik lehetőség az úgynevezett Microsoft Account. Ez csak akkor ajánlja fel a rendszer, hogyha a telepítés során rendelkezésre áll az internet kapcsolat. A másik pedig a Local Account. Ha otthoni vagy munkahelyi gépre telepítünk, akkor a Local Account mindenképpen előnyösebb. Ezzel együtt Microsoft Account nélkül nem tudunk például a alkalmazásboltban vásárolni, nem tudunk játszani, ez viszont később is létrehozható. Ha a Local Accountot használjuk, illetve választjuk, akkor nem kell internet kapcsolat és egyszerűen csak a felhasználó nevét, illetve szükség esetén a jelszavát kell megadni. Jelszó nélkül a bejelentkezés automatikus lesz. Az utolsó lépéseknél tartunk, ahol egy dizájnos üzenetet kapunk a telepítő programtól. Az új felület használatát mutatja be a telepítő. Ez lényegében arról szól, hogy a képernyő bármelyik sarkába húzva az egeret, valamilyen funkciókat, beállítási lehetőségeket kapunk. Tényleg a legutolsó lépésként, a betöltődés előtti utolsó lépésként színátmenetekkel kedveskedik nekünk a telepítő program. A macska hamarosan megsül a monitor tetején. Telepíti a Metro alkalmazásokat, amelyeket a DVD-n kapunk. És megjelenik a érintőképernyőre optimalizált Metro felület, amelynek kialakítása függ a képernyő felbontásától. A Metro felület a hagyományostól eltérően vízszintesen görgethető, aktív ikonokat tartalmaz, amelyeken hát mutálódik a tartalom, az időjárás jelentés. A képernyő felső sarkába húzva az egeret valóban beállítási lehetőségeket kapunk, érdemes ezzel kezdeni, ugyanis a aktiválás előtt nagyon sok mindent nem enged a program, például nem engedi megváltoztatni a lockscreennek a háttérképét, nem engedi megváltoztatni a kezdőképernyő színeit, és nem enged a felhasználóknak saját képet feltölteni. A hagyományos programokat futtató desktopra hasonlóképpen tudunk visszalépni, mint ahogy a beállításokba jutottunk. Itt is ugyanazokat a virágokat látjuk viszont, mint ami a Metro képernyőn. Itt is van felső sarkunk, és itt is vissza tudunk lépni a Metro képernyőre.
Általában itt érjük el a program beállításait, a felület beállításait, most például adjuk hozzá az adminisztratív eszközöket a metró felülethez, nézzük meg, hogy mi történt, megjelentek azok az ikonok, amelyekkel a gépet karban tudjuk tartani. Filmünk következő részében a metró felület lehetőségeit, illetve első lépéseit mutatjuk be.